Sziasztok, ismét itt vagyunk. 89. nap következik, október közepe, 11-e péntek van. Lássuk, az bevándorló arány 19%-kal nőtt a városban. A püspök azt követeli, hogy változtasson nevet a Szentház pizzéria, és a mentős sofőr lenyomta a függő rablót, vagy rablófüggőt. Mindegy. És mindenki szeret. Fantasztik. Senki? Nem akartok hazamenni a halott kutyátokhoz? Nope. Miért van, hogy csak két detektív? Feltűnt valakinek, hogy egy csomószor kezdem a fehér oroszsal a napot? Nekem is csak most. Na, a megemelt fizetés. Így van, $660. És eladták a pénzt. Mi valutában, vagy milyen fele? Jó, mindegy. Semmi komoly. Lássuk. Mindenki ezen az ügyön dolgozik. Vagy azért nem jött be, mert... bocsánat. Elment. Mit is csinálni? Hóha. Na jó. Lássuk. Miről van szó? Gladys McCain. A kislány édesanyja azt mondja, hogy a férjem és én elváltunk, és... azért pereskedik, hogy az egész láthatóságot és az egész gyermektartás az ő gyerekfelügyelet az ő nevére kerüljön. Alex a kislány neve egyébként. Az ügyvédem azt mondja, hogy semmi esélye nincsen, és szerintem ezt is tudja is. Most úgy néz ki, hogy nem fog várni a bíróságra, csak elveszi, amit akar. Akár csak az alkoholisták mindig is szokták, de hogy tudta ezt tenni a saját kislányukkal? Bocsánat. Biztos az egyik régi ívó címbaláját használta fel, hogy ugye, az egyik alvókája, nem tudom, ez a crony. Anyhow. Minden egyes alkalommal úgyis az inkább ívó címbará. Na mindegy. Mindig az üveg fenekére néz és készen áll a bajra. Ő és az egész családja egy rakás alkoholista és bajkeverő. Mondom meg kéne az apuka. Először is mindig már egy hónapja tiszta vagyok, mint egy bíró. Anonim alkoholisták gyűlésére járok minden alkalommal. Másodszor pedig csak egy másodpercre nem figyeltem oda Alexre. Timothy Gallagher jött át, és tök jó arc. Csak egy másodpercig beszélgettünk, amíg a kislányom játszott valamit a dombon, vagy a hegyen. Amikor visszafordultam, hogy ránézzek, nem volt sehol, teljesen eltűnt. Szerintem Gladys volt az, aki elhúzott vele, aki ugye a feleség. Már amúgy is szerette volna elfolytani a bírót. Szerintem nem vagyok megfelelő édesapának. Mr. Gallagher, egy barát az anonim alkoholisták klubjából. Igen, láttam Gordont és a kislányát a parkban, csak beszélgettünk egy pár szót. Mivel le akarta kísérni a hegyről vagy a dombról, kezet ráztunk és ott hagytam. Adrian egy tinédzser, aki kukorica kosztümöt viselt. What? Éppen szórólapokat osztogattam a parkban, észrevettem két férfit, akik viszkit isznak a üvegből. A padon egy hullámvasút mellett, aztán láttam egy kislányt kék ruhában. A dom mellett játszott. Vagy csúszdának lehet ez? Biztos lehet, hogy csúszda.
és lehajolt, hogy fölvegyen valamit a földről. Aztán egy idősebb nő odament hozzá, és megfogta a kislány kezét, és elsétáltak. A nő úgy sétált, mint aki szédül. Mr. Holmes, aki egyszerűként dolgozott ott a környéken, nem látta semmi különlegeset, semmi gyanúsat. Egy részeg sofőr elütött egy kukást. Hát egy kukát, elütött egy kukát a parkolóban. Némi világos festéket hagyott hátra, aztán elsűrített, mintha semmi nem történt volna. Oké, értem. Szóval az van, hogy első kanyarban ott ittak, mint hogyha muszáj lenne. Aztán... hát... valószínűleg... szóval ezt oda rakom, hogy isznak. A kislány lehajolt valamiért, hogy ugye fölvegye ezt ott. Majd jött egy néni, aki elvitte és beültette a kocsiba, majd neki jött egy kukának. Ezek szerint valami nem stimmel. Jó, akkor viszont nézzük, van a szabad detektívem. Persze nincs. Nézzük ezt, hogy állunk ezzel. Valószínűleg ennyiből nem lesz meg. De majd meglátjuk. És nem ez az elsődleges úgysem. Próbáltam volna itt ezen. Mi a fene történt? What is going on? Okay. Valaki elé beálltak a sorba, és ezen bepöccent, de úgy, hogy ihaj. A kukorica emlékművet jól megbombázták. Remélem, hogy nem. Persze anonim hívás, szóval rablási kísérlet. Janet Salazar Guerrero. Remélem, a férje jött haza. Egyébként ittasan, és ő üvöltözte azt, hogy nem jutott ki, akkor baj lesz. Gyerekek, cipős doboz és drótok. Ez volt a bomba. Drog használat a parkban. Fényes nappal. Tudtam. Persze. Férj jött haza. Fur store. Aha, látom, hogy ez a kettő az, akit most lehet alkalmazni. Bakker. Ebből már több van. Ha menjem. Húha. Mocskos ruhájú férfiak az emlékműnek dőlnek, és úgy néz ki, hogy már leszedelték magukat. Mellettük néhány használt fecskendő. Kapcsoljuk be a szirénát. Rázzuk meg őket, és olvassuk fel a jogaikat. Vagy kérdezzük meg, hogy van-e extra adagjuk. Kapcsoljuk be a szirénát, arra felébrednek. Úristen, rendőrség! És akkor bele elkúszni. Fogjuk meg, vagy ha nem tudjuk tartani veled a tempót, vagy
menjünk négy kézlábra, és próbáljuk meg elérni a menekülő embert egy fair versenyben. Inkább elkaptam. Biztos, ami biztos. Az ilyenekért csak 10 pontot kapunk, hát életveszélyes drogosok voltak. Vagy mi? Tűzharc. Ho-ho-ho-ho. Aha. Automata fegyverekkel lövöldöznek. 6 ember és a SWAT. Elég van, már máshová nem kell a SWAT, mert... hogy mondjam, nem tudom őket többször kiküldeni. Elindult a nyomozás. Húha, ezzel leszünk egy darabig. Mészárlás. Jó, vérben áztatott emberek rohangáltak a csávó mellett, valószínűleg megint valami színészpróba. 12 panaszt kaptunk. Csalás, egyszerűen csalás. Nem hagyom meg az esélyt, hogy meghalljatok. Ma este 10-kor Chinatown. Hagyjuk őket békén. Jó. Legyen úgy. Nehogy nekem gyanút fogjál. Hú, nem sérült meg senki, és kell egy kis automata fegyverrelődás. Aha, meglátva a rendőrséget, ennél egy nő gyorsan elrejti a dokumentumokat egy szívben, majd felkap egy rakás papírt az asztalról, és azt mondja, hogy rendben van a papírmunkánk, egy igazi cég vagyunk. Mit tart a szívben? Vagy vegyük ki az eldugott fájlokat a szívből, vagy följük meg a rakás papírt, és csapjuk vele arcon a nőt. Köszi. Most kiveszem a szívből az utcot. Szeva. Lássuk, mi volt a mészárlás. Indian Fesztivál. A színek, nem indian, indiai színek fesztiválja volt. Most először életében látott ilyet. Mindjárt visszaérnek az emberim. What? Mi történik? Erőszaktétel. Farmon. Illegális fegyvereladás. Nagyjából 10 férfi. És itt. Jézus Mária. Testépítőknél valaki elsírta magát, olyan komoly volt a helyzet. Nézzük meg. Nézzük meg, bár eléggé furán hangzik, hogy sírdogál egy testépítő a sok tesztoszterontól, vagy én nem tudom mitől. Hogy olyasmi történt, aminek nem kellett volna megtörténnie. Gyerekek, mi van? Ja, a Massive Fightra úgyse kell kimenni. Elkaptuk az erőszaktevőt, így kell csinálni. Automata fegyverrel férfiak kerítették be a farmer házát. Próbál harcolni, de csak egy régi fegyvere van. Aha. Támadjuk le, rohanjuk le a bűnözőket a kamionban, vagy a kis teherautóban, amíg mielőtt még beindítatnák a riasztót, vagy hát ilyesmi. Menjünk közel hozzájuk, úgyhogy átkúszunk a mezőn, vagy menjünk oda az autójukhoz, és kezdjünk el kiabálni, és ugrálni.
Kúszunk oda. Baszki. Egyenesítettek, felugranak az autóra. Beugranak a kocsiukba, hogy ki marad itt vigyázni a cuccra. Kérdezik. Kapjunk föl egy vasvillát és vessük magunkat a bűnözőkre, akiknél automata fegyverek vannak. Vagy dobjátok el a fegyvert és mindenki hasra. Vagy lőjünk. Shoot to kill! A francba! Ez az. Eladjuk az automata fegyvereket. Visszakerül. Piacra. Tudtam. Tudtam, hogy csak szivatták a lányok a bodybuildereket. Ajaj. Oké. Ezért behajtani tilos, nem pedig egy zsák utca. Szóval meg kellene új képek. Jap. Köszi, 1500. Miért ölnek mindig civileket? Most már nem kell több hívást, köszi. Mindjárt 2 óra, és 3-2-1, vége. A napnak. Needless to say, I really miss them a lot. I can't wait for the moment when I'll see them again. Hiányoznak. Alig várom, hogy lássam őket. Nem akarnál engem látni? Let me guess. De mi? You've thought about it, but then you realized this can only bring us more suffering. Besides, it's dangerous given the kind of work we do and why you ruin things when everything is going so well, right? Well, if you know what I think, then you must be thinking the same thing. Yeah, Jack. Because it's true. But is it fair? Persze, you know what wouldn't be fair? Lamentálnak if your friends itt, caught you in a karaoke bar with an old man. Nem kéne összejönni. Vagy mégis össze kéne jönni. Maybe you imagine you've been talking to a young Greek god with long golden hair, but... I'm a 60-year-old man, Lana. Ever since high school, I've been surrounded by old men. At university, half my classmates were old men. They might have been 18 years old, but they were already half in the grave. No goals, no ideas, just endless burned-out looks on their faces. Exhausted and empty. At work, even my younger colleagues act like old men. They don't have the stomach for a fight. They're already dreaming of retirement. And then there's you, Jack. The only man for a long time who felt the same age as me. Because you fight. Ezért. Mi nem adjuk fel, mi harcolunk, mert élet van bennünk. Lana, it's a... Damn, it's true. There's life in me yet. Jack, you're so cocky. Oh, excuse me, miss. I am the most promising young prosecutor in the country. You know it's true. Girl, you know it's true. Ajaj, hova vezet ez a szál? 90. nap. Jelentem, a feléhez értünk a játéknak. A 21. bejelentkezésemnél, ami azt jelenti, hogy nagyjából 19-20 órát tettem a játékba, a felénél tartunk. Ez az. Erre inni kéne. De azt hiszem, antibiotikumra az nem jó. Na, szóval... A középiskola a nemzeti fizikai olimpiádéra készül. Hajrá! Kitisztították a város szökőkutait. Ez az. Mi? A véres póló 3 irgalmatlan nagyot kaszált. De hát a véres póló 5-öt forgatták már a városban. Hova még a 4? Ha most mutatták be a 3-at. Whatever. Hova adtak az embereim a bénműszakból? És ott van mellette az üvegecske, azért ez elég kemény.
sake. Tada! Brilliánsan végezte el. Óta jó ég, Shirley Johnson megbukott a vizsgán. Köszönjük. Te jó ég. Három tucatnyi drogfüggő van, sokan közülük fegyveresen. Húha, akkor... mindenki kimegy, aztán meglátjuk, mi lesz. Mi kell ide, detektív? Egyre több a cucc, amit meg kell oldani. Ráadásul, hogy ez a csaj megbukott a vizsgán, hát ez csodás. Basszus kulcs. Nem. Bomba fenyegetés, az nem. Fenyegessél mást a bombáiddal. Rajtuk ütünk. Az árnyékokban és a sarkokban tucatnyi emberek fekszenek öntudatlanul. Zacskók. Mi ez? Fecskendő zacskók van szétszólva mindenütt. Ez zacskók és fecskendők, bocsánat. Fúj. Szóval, kapjunk el egy random függőt és száján át lélegeztetést alkalmazzunk, vagy hívjunk mentőt és kezdjük el listába venni azokat a függőket, akik még magunknál vannak. Vagy kerítsük kordon körül, kerítsünk be az épületet és vigyünk ki minden függőt. Szerintem hívjuk a mentőket. What? Egy pucérfüggő, pucérdrogfüggő egy puskával robban ki a fürdőből és nekiáll lyukakat lőni a mennyezetbe. Lőjük le, vagy bújunk el egy kanapé mögött és várjunk addig, amíg a bűn elkövető kifut a lőszerből, vagy kifogy a lőszerből. Esetleg dobjunk magunkat hasra és bújjunk el a drogfüggők között. Legszívesebben lenőném a francba, de inkább most elbújunk a kanapé mögött. Igen, ez az. Csak találtunk heroint, amit eladunk, mert hát miért is vinnénk be a rendőrségre, a pénzt tudunk belőle csinálni, ugyebár. Yes! Túléltük, ez van. Tornatanár. Egy fura autó. Aha. Aha. Géphangokat hallott egy parkoló autóból. Ami üres volt. Evakuálni szeretné az iskolát. Nem fog megtörténni. Mert... aha. Csak egy csomó antik cucc. Gondolom tiktakoltak. Ó, te jó ég. Néhány aktivista úgy döntött, hogy szabadon engedi a vadállatokat az állatkertben. A muszlim negyedben fegyveres tablás. Hogy egy halál. Halál rátok, mondta a zöldséges. Bocsánat, nem. Kimegyünk megnézni. Kösz. Abba a pillanatban, hogy kiküldöm az embereimet, rögtön a következő hívás. Ez fergeteges. Nope. Ez az. Senki nem sérült meg? Hát nem kell egy erősítés. Ügyesek vagytok, megoldjátok. Itt mi történik? Úristen, Molotov koktél meg elkezdik szarrá törni a mozit, mert hogy a modern művészet megrontja a fiatalságot. Őha. Ez a fegyveres rablás is megvan. Na jó van, gyerekek, ez így. Várj, mit akar az öreg Attikusz?
Mr. Boyd. Egy öreg riválisom Jim Gates visszajött a városba. Aha. Jó, hát ha majd visszajön a három emberem, majd akkor küldök neked is. Basszus, fegyveres rablás, nem hiszem el. Megpróbálja meggyújtani a Molotov koktélt az egyik huligán, de nem gyullad meg a... Nem kap szikrát, hogy úgy mondjam, az öngyújtója. Próbálj meg elvenni tőle a Molotov koktélt, passzoljuk oda neki az ipponkat, vagy osszunk ki, vessünk be tűzoltó készülékeket. Én megpróbálom elvenni tőle. Működött. És szerintem szerint egy nagy meteor fog a földbe csapódni. Látják, milyen sötét van odakint? Egy meteor eltakarja a napot. Még kövek is pocsognak a teraszra, vagy a tetőre. Az egyik be is törte az ablakot. Hagyjuk ezt. Fegyveres rablás. Hát ebben sem vagyok biztos, hogy ez az. Nyilván. Jégeső volt, ami betörte az ablakot. Uha. Kérdünk. Csak fegyveres rablás volt. Érdekes. Na jó van most már, gyerekek. Abba lehet hagyni. Az étterem tele van. Lassan mozgó pincérekkel. Semmi komoly. Menjünk be a hátsó ajtón. Az egyik pincér észrevette a rendőrséget, és fura nyelven kezdett üvöltözni. Az emberek felugranak, és elkezdenek kifelé rohanni. Menjünk a konyhába. Tartóztassuk le a pincért, vagy fogjuk el a vendégeket és tartóztas. Ugye kérdezzük ki őket. Rányunk a konyhába. A konyhában két kemény csávó gépfegyverekkel tüzet nyit a zsarukra. Dobjunk meg villanógránátot, feküdjünk a földre és lőjük a lábukat. Vagy vonjunk vissza a zsarukra és visszanozzuk a tüzet. Nope. Villanógránátot neki. Köszönöm. Add el a heroin, mi baj lehet, nem igaz? Ilyen ki egy rakásember. Na tessék. Felvásárolták az összes banánt a foci meccsre, mert hiszen 6000 dollár, köszönöm. Ki akart mászni és föld alól. Jesszusom! Motorman zenei csapat. Kormányellenes koncertet rendeztek. Uha! Hát ezzel most nem tudok most mondani. Fekete ládák fehérrel. Újjói félszemű ember. Miért nem találsz új képeket? Hát ilyen buta vagy.
Hangos a zene a Homi klubban. Nagyon jó. Nyilván a műszak vége előtt fél órával kell ilyeneket kitalálni. Nem fogok barára dobározó emberek ellen még több ember kiküldeni, úgyhogy oldjátok meg. Köszi. Nos, valami izgi. Semmi. Ezt is megoldottuk. Egyszerűen túl jók vagyunk. Kivéve persze a nyomozásokat, mert onnan azért nem igen kapunk támogatást. Szóval túl vagyunk a felén. Egy tolvaj tönkretett egy őskori milyen szobrot a múzeumban. Karens Parker énekesnő Freebird érkezik, és az utazási ügynök szerint Freebird lakói egyre inkább jellemzően más országokat, más városokat fognak meglátogatni. Óha, balesete volt a fiának. Jó, az, hogy cifrafosása van a macskáinak, az nem kifogás. Hogy a jó édes anyád megint egy ugyanazt a tettő utolsó megkísérlet. Bajkolt a szomszéd. Gyerekek! Gyerekek! Kutyám születésnapja van. Nem. Atya úristen! Mi a franc történik itt az emberekkel? Ez hihetetlen. Na nézzük. Gratulálok. Lucas Daniel Clausen, akinek szüksége lett volna rá, megbukott. Buck Jenci. Szintén megbukott. Szeg. Ez az még egy detektívet szerződtethetünk. Tar, akinek van egy csomó haja. Okay. Itt is van három, meg itt is van három, de nekem inkább valószínű Johnson helyére kell majd valaki. És Johnsont mondtam. Őt nem akarom. Vickers meg egyre jobb, úgyhogy pláne nem akarom. Hunter nem mutatott fel sok mindent az utóbbi időben. Moll meg egyre jobban csinálja, amit csinál, úgyhogy őt sem fogom kirúgni. Szóval az álműszakba veszünk föl Gene Tarr nevezetű fiatalemért. Jó. Autós baleset. Húha. Tömegbaleset volt. Nekiment valami furgonnak, a furgon nekiment másik öt autónak, senki nem kevesett baja, de kiszálltak és elkezdtek vitatkozni, úgyhogy eszkalálódhat a szituáció, ezért inkább kimegyünk és megnézzük, hogy mi a helyzet. Gyanús személy. Otis Adams. Olyan dolgokat rendelt, amikből könnyen én lehet bombát csinálni. Jó, de ha átcseszel, ott is egy gyanús személy. De hogy gyanús személyek vannak? Siker. Jó, szóval a suli mellett egy fehér furgon áldigál napok óta, mindig ugyanott, egész nap, és amikor a tanárbácsi vagy tanárnéni arra felé megy, akkor a furgon mindig odébb gurul. Milyen érdekes. Gyanúsított főbejáratánál kopogjunk, anélkül, hogy mondanánk valamit, vagy nyissa ki, az Interhouse-tól jöttem, vagy nyissa ki itt a rendőrség.
Én csak az internetre jöttem, tőle rendelte a cuccokat. Vegyi. Bocsát, hagyvédelmi ruhában. Meglátja a rendőrséget, és valamit keresni kezd. Dobjuk be a szoba közepére, és szögezzük le, amit hogy ne hagyjuk, hogy a karjába bármit csináljon. Keressük, kutassunk nyomok után a szobában, vagy fogjunk le a fegyvert, és mondjuk azt, hogy ne mozduljon. Ne mozdulj! Úgy van. Köszi. Aha. Csak megnyugodni át oda. Szegény O'Hanrahan. A franc történik errefelé mostanság, gyerekek. Nem írhatom, hogy van senki. Nem. Wow, valaki el akart vitni egy másikat egy traktorral. Érdekes. Összevesztek a tegnapi foci meccsen, vagy valami hasonló. Nem bírom. Gyerekek azért rúgdossák az öreg csávot, mert hogy nem kaptak cigit tőle, mert túl fiatalok. Kapcsoljuk be a szirénát. Amikor a tinédzserek meglátják a rendőrséget, különböző irányba indulnak el futva. Lőjünk a levegőbe, aztán mondjuk, hogy nem mozduljanak. Ennyi. Ez mindig megteszi a hatását. Ott mi történt? Massive fight. Fura férfiak. Nagy fura férfiak. Egyszer csak oda mentek a szökőkúton, és megpróbálják vízbe folytani egymást. Gyerítem, hogy ezt nem fényes nappal. Már mondjuk már beborult, vagy mit tudom, mi történik, de nem fél nappal csinálnak. Elkaptuk a traktoros gázolóst. Orosz bevándorlók. Ez az. Csak szórakoztak. Hardboiled Women 2. A keményre főtt nők 2. Húha. Igen, valami mesztelen véres fiatal lány rohangál körbe, és valószínűleg cseszed meg! Hát ezek sehova nem mennek ki. Nem küldtetek semmilyen segítséget. Kész. Hihetetlen. Fegyveres rablás. Oda be ezek kimennek. Hát mi a szar? Szexizmus a... Óta jó ég, szexizmus egy betegség. Kővel kezdik el dobálni a mozi vezetőjét. Mondjuk nekik, hogy nyugi, kinek van extra jegye, vagy tartoztassuk le a nőt, aki a követ dobta.
Nyugi. Ez könnyen ment. Nem hiszem el. Mi van ebben a városban? Mit tesznek itt az emberek? Jesus. Jó, legalább ez egy false alarm volt, és hiába volt vékony az emberünk. Azért volt nagy a pocakja, mert nagy volt a pocakja. Aha. Jó, hát akkor... akkor a lövöldözéshez nem megyünk ki. Baszki. Ez nem a legsikeresebb napunk lesz, én úgy érzem. Kellett nekem ilyen lány szívűnek lenni csak azért, mert holott, hogy hol mi emberek haltak meg, és temetésre, meg ilyesmikre kell menniük. Na. Legalább az árás jó volt. Ha. Igen. Oké. Okay. Most jön a 92. nap, szóval a felén túl vagyunk, és megvan a pénzünk fele is. Tehát több mint 500 000 dollárral bírunk, ami nem baj. Sőt, egész jól alakulnak így a dolgok. Pénzügyileg legalábbis. Ezzel a kis csajjal, aki a nendő főügyész lesz. Kérdés még, hogy vajon ő most egy csali, akit a polgármester úr Jenő dobott ide be nekünk, hogy úgy táncoljunk, ahogy ő fütyül, vagy lehet, hogy majd ő is kérni fog egy szívességet, fel ne tudja, vagy őszinték az érzelmek, és egyszer csak összefutunk, és elmegyünk megint egy kávét. A folytatásban reméljük kiderül. Köszönöm a figyelmet. További kellemes mindenséget. Sziasztok!